Sziasztok! Ez egy unboxing videó lesz. Egy VOOC monitort unboxingolok. Mi ez a ragasztó? Ki is nyílt. Hungarucell. Ez egész monitor, hát. Nem tudom, de szerintem elhajlott. Baszki, tényleg. Hát ez bűrű. Lejjebb biztos csatlakozók lehetnek. Aha! De mi? Mindenben megfulladhatok? Ez biztos valami... Ez mi? Ez pedig valami... Olyasmi? Ez micsoda? Éj, ajándék, unboxing. Na, Hiszem játékot adtak hozzá. nem Accessory. HDMI kábel. Csak nem a táp. Csak... Tehát telepítő CD. Jó hideg. Biztos hetero az eladó. Ezt tudod forgatni a izéjét. Mi a fene? Ezt adom. Na mindegy, most szerelek és nem tudok figyelni. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!